Na mehet! Köszöntöm a Pannon TV nézőit. Már több mint 9 órája utazunk éppen ezen a buszon, és eddig 3-szor sikerült megállnunk, mindhárom alkalommal, nők lévén el kellett mennünk illemhelyre. Erről szeretném értesíteni önöket, hogy nyugaton az a divat, hogy mindenhol fél eurót kérnek el a WC használatáért. Ez már nekünk 3 euróba került, rosszul mondom, mert csak 2,5, vagy mennyi? 3 euróba került 30-nak, de először nem kellett. Másfél. Meg másfél. Ja, azért lett összesen 3 euró, persze. Persze, mert az első helyen mégsem kellett, az még egy ilyen keleti ország lehetett. Igen, az egyelőre ennyi, majd még jelent. Köszöntöm nézőinket, Strasbourg felé vezető körútunk következő állomásán. Jelen pillanatban egy benzinkúton vagyunk, csak úgy, mint az előbbiekben, azonban a tengerszint feletti magasság növekedésével a hőmérséklet is emelkedett. Emellett a pénztárcánk tovább soványodott, jelen pillanatban 4,5 eurót költöttünk összesen toalettre. Folytatjuk Strasbourgi utunkat, most egy németországi benzinkúton álltunk meg, egy kamion parkoló helyen, amit látják. Nem tudjuk megint, hogy hol vagyunk, azt se tudjuk, hogy miért álltunk meg. Most már a megállások száma exponenciálisan nő, másfél óránként. Most nem használjuk a toalettet, továbbra is a toalettre költött pénzünk 4,5 euró. Most egy kis reklám következik, de nem menjenek sehova. Kedves Rita, mit gondolsz erről az utazásról? Semmit, azt akarom, hogy vége legyen. És szerinted mennyi idő múlva lesz vége? Max még 2 óra 15 percből magamnak teljes összeomlásig. És a teljes összeomlás mit jelent nálad? Befordulok és meg sem próbálok. Na most már nem ég. Szóval Zsini, mit gondolsz arról, hogy mindjárt 6 óra, és még 3 óra, mire odaérünk az úti célunkhoz? Hát egyrészt félek a vacsora elmaradásától, mert most már úgy ennék valamit, ami nem otthoni szendvics, és nincsenek rajta ilyen szalvétat, foszlányok itt-ott. Másrészt rohadtul unatkozunk. Úgyhogy kérem kedves nézőinket, hogy amennyiben tudnak valamilyen jó tippet arra, hogy hogyan lehet kényelmesen ülni autóbuszban, illetve mivel lehet szórakozni, küldjék el ötleteiket a 063 621 605-ös számra SMS-ben, vagy jelentkezzenek telefonon. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Francia reggeli. Most vagyunk túl, kedves nézők, egy fantasztikus francia reggelin, amit előzőleg egy fantasztikus francia vacsora előzött meg. Ide érkeztünk, és 3 órásos vacsorával vártak bennünket, ami szinte feledtette velük a több kemény eurót, amit és térjük vissza a reggelire. Varázslatos volt, ez egy igazi francia sort, többfélét. Igaz, hogy ilyen hoteles volt, de jó. Ami még meg nagyon fontos, és mire szeretném itt a gazdasági magyarság nyelvét felhívjátok a nagyon tetszett
bizonyos képek a hotelfalain díszítik, és kérem a kollégát, igen, például, de van sokkal több ennél, és ma remegő szívvel várjuk a programot, ugyanis kilátásba helyeztek múzeumi sétákat és mindenféle, úgyhogy kicsit problémában is vagyunk, mert az előre kigondolt ballongatás műsorunkat nem tudjuk most hol fogom felkonfolni, én fogom felkonfolni, hogy hol fogjuk ezt lebonyolítani, de ez ilyen kulisszatitok maradjunk köztünk, és mi megoldjuk. Tartsanak velünk tovább. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi de toute manière. Múzeumban. Nem tudok hangosan beszélni a múzeumban. Így. Tehát. Köszöntöm a nézőket a Amerikánumban, múzeumban látogatunk el a rendhagyó műsorunkat. Innen fogjuk közvetíteni. A mögöttem lévő alkotás egyébként egy Dürer mű mellett van, tehát ha a kollega jobbra megy, akkor ez egy Dürer. De ez itt egy Dürer. Suette Dürer. Suette Dürer az Unterlinden nevezetű múzeumban található. A kép, amely előtt most állunk, 15. századi alkotás, azt hiszem a század elejéről származik. A Szent Szüzet, illetve az angyalt ábrázolja. A Szent Szűz lábánál egyébként láthatjuk a liliomot, ami az ő tisztasságát szimbolizálja. Az angyal szárnya igen érdekesen pávatollat tartalmaz, a pávának is van egy külön jelentése a keresztény, illetve hát igen, mégis a táblakép festészetben ugye dekódolható a páva is, de ezt sajnos nem tudom most elmondani, hogy miért, mert már elfelejtettem. Viszont a kép háttere, belefogoltál a számba, a kép háttere egészen letisztul, az kihangsúlyozza a két alakot, ami egyébként ilyen elnyújt alakokról van szó. Egyébként jellemző a 15-16. századi festészet, vagy az alakoknak. Tehát ilyen munkások. A kép sarkában pedig az Isten arca látható, amint csendesen letekint rájuk, és még a Szentlélek is ott van. Egyelőre ennyi, majd még találkozunk, tartsanak. Sétálunk Colmar egyik utcáján, a Rue de Boulanger, nem látszik, de Rue de Boulanger utcán sétálunk, és pörgünk is. Colmarnak eddig látott utcáinak mindegyike ilyen kis sikátorszerű, és ilyen meseépületek vannak benne.
Ehhez hozzátennel valamit a kollégina. Nem tudom, ez az elzászi stílus? Ilyen házak? Az elzászi stílusban épült házakat átadjuk. Most, hogyha ez egy én is a nagyvilág lenne, és én lennék az alany, akkor körülbelül azt mondanám, hogy voltak szép házak, és lehetett venni cipőket. Kb. Ilyen. Lehetett volna. Igen, de minden zárva van, mert itt ilyenkor szünet van az embereknek, ezt egyébként így ajánlom ezúttal is a vezetőségnek, hogy így dél és 3 között például egy rövid kis siestát be lehet juttatni. És ez most Egyébként utcazenész? zeneszó hallatszódik. Ott egy utcazenész. Harmonikázik? Harmonikázik egy utcazenész, miközben muskátlik, lógnak a fejünk felett. Ó, meghatódunk. Lömegható. Lömegható és csokoládéból. Itt nagyon sokféle csokoládét árulnak. Van, ami finom, van, ami még finomabb annál is, meg kuglóf is van. Ezer éve itt van. Ezek ilyen Nem díszek. élete van. Informatívan mondom, 17,80 € egy kiló porcukros kuglóf mazsolával. Na most akkor intermezzo. That sounds good, boys, but I'm sorry, I can't understand what you're saying. Can you sing it in English? Can we sing it in English? Tudunk ezen állomáson a Königsburgi várat tekintettük meg, amely már a 12. században épült, aztán elfoglalták a svédek, meg leégették, meg voltak itt ilyen zsiványbandák, de aztán második Vilmos császár úgy döntött, hogy felújítja, és akkor ez most így néz ki. Köszönöm, kedves Karolinnak. Nagyon jó szobákat látunk, és harci felszerelést, a latrinákat viszont nem találtuk meg. Moi aussi j'ai une fête.
chez moi, sur les gouttières ruisselantes. Je l'ai trouvé sur un toit, dans sa traîne brûlante. C'était un matin, ça sentait le café. Tout était recouvert de givre, elle s'était cachée sous un livre et la lune finissait ivre. Moi aussi j'ai une fée chez moi, et sa traîne est brûlée. Elle doit bien savoir qu'elle ne peut pas, ne pourra jamais plus voler. D'autres ont essayé avant elle. 755 méter magasan vagyunk, igaz, hogy semmi nem látszik a tájból, de ha látszódna, akkor az látszódna, hogy mikromnyi emberek sétálgatnak ott lenn, és mikromnyi emberek mennek autóval és traktorral. És ott a supermarket is. Amit mindjárt meglátogatunk. Mert hogy mi látásra javasolt, hogy volt? Megtekintésre ajánlott. Igen. Ott mennek a kedves utastársaink, ott lenn látszik. A busszal, ahogy jöttünk fel, már nagyokat kellett nyelni, mert dugult a fül, tehát a tengerszint feletti magasság igen magas. Még egy kép a várról. Integes a filmünkbe, Timi. Na, filmmező? 15 óra 20 perc van hétfő. Egy perccel ezelőtt nevetést hallott. Nem is akármilyen. Felidézte bennünk egy régen látott kollégánk emlékét. Beke, te itt jártál a Königsburgi bárban is nevettél. J'ai une fée chez moi, depuis mes étagères, elle regarde en l'air, la télévision en pensant. Hogy hívják a gólyádat, Rita? Még nincs neve. Majd Andrással nevezi. Kicsi András. Mit kell tudni erről a gólyáról, Rita? Na jó, akkor kezdjük az alapoknál. Ami minket megijesztette, az ez. Róda. 2,5 eurót fizettünk egy szerb gólyáért? De! Aztán nyomoztunk, tovább folytattuk nyomozásunk. Ródasas, úristen, most egy sast vettünk, ami gólyának fest. Tűnik. Akkor ez nem tudjuk mit jelent, 30 fokon mossatok. Most jutunk el a megoldáshoz. Modell, de pól. Azt jelenti, ez a gólya azért ilyen csúnya, görbelábú, össze-vissza álló szárnyú, mert a prototípust, tehát a prototüppöt egy tipikus elzászi gólya alapján készítették. A tipikus elzászi gólya sajnos ilyen görbelábú, össze-vissza szárnyú. A soron továbbiakban gyártott gólyák pedig mind a prototip alapján készültek, és ezért mind ilyen csúnya. Mit kell tudni az elzászi gólya fészkeléséről? Hát, hogy általában... Chicas! Que dehors c'est la guerre, elle lit des périodiques d'hiver et reste à la maison, à la fenêtre, comptant les heures, à la fenêtre, comptant les heures. Csoportunk gyengébbik része miatt kénytelenek voltunk hosszabb időt eltölteni a supermarketban, illetve annak parkolójában, így most rohamtempóval, úgymond erőltetett menetben hasítunk körbe itt ebben a városkában, bárban, de hát valóban nem érdemel ez a táj, ez a szépség többet néhány percnél. Nos, ha önök mégis szeretnék látni a városkát, tartsanak velünk, mert a Pannon TV munkatársai itt is megálltak. Itt állunk Strasbourgban, a katedrális előtt. A tornya 147 méter magas, legalábbis ezt állították, óriási építmény, monumentális, gótikus stílusban épült, és mi is volt még nagyon érdekes? Gyönyörű vitrázsai vannak, egyik legkorábbi európai vitrázsoknak ítéltük meg, 13.-14. században készültek, és sok-sok évszázadon keresztül felmutattak. Most kérem a kollégát, hogy itt szépen... Mi? Ja, és másik különlegesség az óra.
minden negyed órában valami vicceset csinál, mi azt a részt láttuk, ahol éppen a halál előtt elsuhant egy alak és meggongatta a harangot, vagy valami hasonló, viszont délben 5 euróért bárki megtekintheti a nagyszabású óra előadását. Köszönjük! Megnéznek a figyelmet, tartsanak velünk legközelebb is. Összeset kérem majd. Babákozom. Mindenhol. Jaj! Souffle d'orge au vent salé, je veux respirer à ton œil. Percé de rouge, sable mêlé, je veux me plonger dans ton œil. On n'a pas pris la peine de se rassembler un peu avant que le temps prenne nos envies et nos voeux, les images, les querelles. Du passé rancunier ont forgé nos armures, nos cœurs se sont scellés. Resté seul dans son coin,
démons animés, perdus dans nos dessins. Sans couleur gris foncé, on aurait pu choisir le pardon, essayer une autre histoire d'avenir que de vouloir oublier. Prenons-nous la main le long de la route, choisissons nos destins sans plus aucun doute. J'ai foi et ce n'est rien qu'une question d'écoute, d'ouvrir grand nos petites mains, coûte que coûte. On n'a pas pris la peine de se parler. Várjatok! És Tisztelt Hölgyeim és Uraim, most történelmi pillanatnak lehetnek szemtanúi. Egy olyan helyen vagyunk, ahol eddig csak az infobíró kamerái voltak, tehát a most következő képek valóban kép-infobíró felirat nélkül láthatók, tehát nem vágóhiba történik. Nos, ez az Európai Parlament épülete. Mint látják, egy meglehetősen modern, monumentális épületről van szó. Mint azt már eddig megtudhattuk, 715 férőhelyes maga ez az ülésterem rész, ahova hamarosan be is megyünk, és személyesen találkozunk Deutsch Tamás képviselő úrral. A vele való találkozás tapasztalatait hamarosan műsorunkban láthatják. Tartsanak velünk! Mondja bele! Nem mondom. Uá, de jó. Mink is legyünk benne. Anna Mária? Lyukas az épület! Igen. Lyukas. Most kiderült, hogy lyukas épületről van szó. Én is mondom. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Itt vagyunk az Európai Parlamentben a látogatás után, aminek a végén meglepetésként ilyen ajándék zacskót kaptunk, ajándékszatyrot, ajándéktáskát, tele-tele jobbnál jobb ajándékokkal, amit most megmutatnék a kedves nézőknek. Egy löceruza, ezt most nem tudom megmutatni, ilyen kis labos, szívecskés löceruza. Lődobozban. Lődobozban, nagyon környezettudatosak vagyunk, és lődobozban. Egy ilyen kis szívecskés... nem is láttam még! Stresszoldó. A munkahelyünkön jól jön. Szintén környezettudatos. Egy lötoll, Deutsch Tamás felirattal. Még egy lötoll, de ezen nincs Deutsch Tamás felirat. De és most jön a legnagyobb dolog, ne sétálj bele a képbe, labda! Foci labda, pumpával. Azért nem semmi, még azért belenézek. Vonalzó valahol, van egy olyan. Egy kulcstartó és sörnyitó, mert minden sörnyitó. Nekem nincs további meglepetésekért kérem, tartsanak velünk, nem menjenek sehova. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. A most következő körkérdésünkben arról kérdezzük a körút
utasait, résztvevőit, hogy hogyan érezték magukat a strasbourgi kirándulás alkalmával. Kedves Csaba! It was awesome. Szeretek magyarul. Jaj. Vagy franciául. Excusez. Ja. Hogy éreztem magamat? Felülmúlhatatlan volt. Oly emberi érzéseket közvetítettek a utastársaim és a úgynevezett kollégáim felém, és mindenki más felé, hogy egyszerűen mérföldkövekkel túlszárnyalta az elvárásaimat. És úgy érzem, mindannyian boldogan, elégedetten térhetünk haza, és aludhatunk egy jó nagyot. És ez is egy kellemes csalódást okozott számomra, hogy sokkal hamarabb érünk haza, mint otthonról Strasbourgban. Hogy érezted magad az elmúlt napokban? Kiemelnél-e valami fontosat az egész strasbourgi útból? A gómások csak. Először is kihangsúlyoznám, hogy nagyon meg voltam elégedve a francia konyhával és a vendéglátással. A társaság nagyon jó volt, megismerkedtem pár kedves panonos lánnyal. Igaz, hogy hátsó ülésen kellett nyomorognom meg utazás közben. De jó volt végül is összetéve az egész, nekem tett, elégedett vagyok, megért elmenni, és köszönöm a lehetőséget. Remek. Kedves Tamás! Rosszálhattél. Hogy érezted magad az elmúlt 4 napban? Nagyon jól éreztem magam, köszönöm szépen. Tetszett-e valami különösképpen, kiemelnél-e valamit? A gómpaszószos csirke. Köszönjük szépen! Igen. Mondták, hogy Ahogy az autóbusz az utolsó métereket, a Strasbourg szabadkajárat az utolsó métereket teszi meg, úgy lassan mi is elbúcsúzunk kedves nézőinktől. Reméljük, hogy tetszett önöknek ez a körút, és kedvet kapnak ahhoz, hogy esetleg önök is meglátogassák Franciaországot, Strasbourgot. Tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra! Johnny, la gente está muy loca.